Harmadik évad, első rész. Cupid, minden rendben van? Hát, nem nagyon. Cupid, igen, meg szeretném kérdezni, jól vagy egyébként? Dracula ura is most kérdezte meg. Az rendben van, de nem látomásod volt véletlenül? Ezt honnan tudhatjátok? Neked? Én magamtól elaludtam, és úgy lett látomásom. Velem is ugyanígy volt. Lehet, hogy téged pont akkor kapott, amikor elaludtál. Mondjuk, várjunk. Azt hiszem, hogy valami rémlik. Azt hiszem, hogy Claudiát láttam éppen fut. Valamiért nagyon sietett. Arra is emlékszem, hogy láttam egy piros cipős lányt. De természetesen láttam is valakit, aki kicsit hasonlított Gildára, és látszott a Jackie-je. És ráadásul körbe voltak véve. És oda mentek, és... Aj, Cupid, gondolom, hogy biztos nehéz volt, és fájdalmas ezt a látomást meglátnod, de ez nekünk nagyon jó hír. Dracula urának igaza van, mégiscsak valamit ezzel ellen tehetnünk, szóval szerintem ez a látomást azt akarja jelezni, hogy mit tehetnénk mi hárman, amit a többiek nem. De az a két lány... Ágyi, azt mondtad, hogy az egyiknek piros volt a magas sarkúja? Azt hiszem. A másik meghasonlított tisztára Gildára? Aha, de Gildának a nővére nem lehet. Hát, ő már halott, akkor ezek szerint... Nem, ő nem halott, ő száműzött. És? Úristen, csajok. Mi az? Én is rájöttem, miért aggódsz. Az Dracula urat, te nem érted? Miért nem érted? Lemaradtam. Dracula ura, az a Gildára hasonlító valaki, maga Gilda! Hát ez marha nem jó. Akkor ezek szerint a mi látomásaimban nem volt benne. A csatlósa biztos Cleo. Ezt úgy gondolom, én is. De hát hogy lenne? Hát Cleónak piros a magas sarkúja. Hát mondjuk, ja. Minél előbb ki kell derítenünk, hogy Claudine álomfarkas-e. Ez így nem mehet tovább. Hát mondjuk, ja, én se tudom ezeket a rémálmokat, meg látomásokat, meg nem akarok többet elájulni. Ezek szerint akkor... Ácsi! No, mi van? Annyira nekem is van eszem. Mi van akkor, hogyha véletlenül a kaput akarják megsemmisíteni? És aztán álomfarkasokra fáj a foguk. Ebbe bele se gondoltam. Hát én se. Minél előbb meg kell találnunk a kaput. Vaj, hol vagy már, Cleo? Gyerünk már, mozgás, gyere! Jó van, jövök, szép, lassan. Végre itt vagy. Jó, azért nehéz volt idejönni. Oké. Szerintem valaki hiányzik. Cleo! Ki hiányozhatna? Mondjuk ez a fura, sárkányszerű valami. Az esetben bocs. Mégis igazam volt. Yeah! Azért ne szállj el magadtól. Gilda? Hát az én vagyok. Tudom. Na, valami bánt téged, na mi az? Amit a farkas mondott. És mit? Gáldát. Igen, Gáldát. Ő a nővérem volt, száműzték. Hogy lehetne ebbe téma? Azt mondtad, kapcsolódott a szellemekhez. És? Ha igen, mi van? Te meg a rokona vagy, vagyis a húga! Te, ezt honnan tudod? Amit felolvastam a cetlin, nem az volt ráírva. Mi? Te. Folytasd.